Kedves kertvárosiak! Csizmazia Ferenc vagyok, önkormányzati képviselő, és jelölt arra, hogy 2024-től, ha az akkor esedékes helyi választáson a többség elfogadja a programomat, polgármesterként vezethesse majd a kertvárost. Számomra a 16. kerület nem csak egy kerület, hanem a lakóhelyem, amelynek fejlődéséért továbbra is tenni akarok. Büszke vagyok arra, hogy 4 éve végzett képviselői munkámmal hozzájárulhattam több jelentős fejlesztés megvalósításához. A kertváros töretlenül fejlődik, így joggal kérdezhetik, hogy akkor mégis mi szükség van a változásra. Egyáltalán milyen változás kell? A polgármester és a többséget alkotó képviselők saját elképzeléseik megvalósítására törekszenek. A lehetőségek figyelembevételével igyekeznek a lehető legtöbb ember számára a leginkább fontos, a jó élet megteremtését támogató döntéseket hozni. Nincs ez másként itt a kertvárosban, a 16. kerületben sem. Nyilvánvaló számomra, hogy azon, ami jelenleg is jól működik a kerületben, nem kellene változtatni. Csak azért ne nyúljunk hozzá, mert máshogy gondolkodunk, és nem ugyanazon színekbe politizálunk. Azonban nem vagyunk egyformák, nem ugyanazt gondoljuk fontosnak, másként szemléljük a világot. Van, hogy nagyon másként. Én azért vállalom a polgármester jelöltséget, mert másképp képzelem el az önkormányzat és a kerület lakóinak együttműködését. Gondolkodtak már azon, hogy beleszóljanak a helyi ügyek alakításába? Ha igen, akkor azt is tapasztalhatták, hogy sokszor nehéz a tájékozódás. A döntéseket nélkülünk hozzák, pedig vannak jó megoldások a tenni akaró helyiek bevonására. Időben kapott információk nélkül lehetetlen időben lépni a közösségünket érintő ügyekben, még azelőtt, mielőtt visszafordíthatatlan döntést hoznak azok, akiket erre felhatalmaztunk. Ugyanilyen fontos, hogy ismerjük azokat, akiket valamilyen tisztségre megválasztunk. Ezek a feltételek ma csak részben adottak. A dolgainkat megvitatni csak aránylag kisebb közösségekben lehet. Nekem ezért az alulról felfelé építkezés, a 16. kerületben élők érdemi részvételének megvalósítása az elsődleges. Az állampolgári részvételt nem pótolja a nemzeti konzultáció. A fő célom az, hogy a közös ügyeinkért tenni akaró kis közösségek jöjjenek létre. Olyanok, amelyek döntésekkel formálják a képviselők munkáját. Olyanok, amelyek döntéseit a képviselők felvállalják. A politika a közügyeinek intézése. Ebben önöknek is szerepük van. Ne csak az 5 éventi szavazásra koncentráljanak. Vegyenek részt, szóljanak bele közös ügyeink intézésébe. Én erre teszek majd javaslatot hamarosan. Azért, hogy önök 2024-től megtapasztalhassák az összefogás előnyeit, és meggyőződjenek a politikai szerepvállalás értelméről.